Tehát szeretettel köszöntök mindenkit a 46. Dili kollégiumi fordulóján. Szóval az első rész az lesz, hogy a háttérfeladatokat a vendégházból fogják nektek elmondani. Tóth Géza, Kollégiumi Stúdió, Győr. Itt köszöntünk innen a vendégházból, és el is mondanánk a háttérfeladatokat. Mindenki nagyon-nagyon figyeljen, jó? Mutassatok be minél több fajta pecsétet egy testen. És mindenkinek jó szórakozást kívánok. Hajrá! Közben itt úgy nézem, hogy háttérfeladat is elkészült, ezt közben akkor akár az Odabasz Project be is mutathatja. Pecsét vannak oda rakosgatva, gyere itt! Nem a pecsét alatti dolgokat kéne nézni, és könnyű megszámolni. Vannak rajta népi motívumok. Csapata. A pecsét alatti dolgok egyre kevésbé tetszenek nekem legalábbis. De valami töménytelen mennyiség, ez biztos. Nos, a püspök falaton is sikerült elhelyezni egy darabot, megfejteni a pecsét miben létét, de nem igazán jön össze. Megszívtuk csapatból, gyertek, mondjad! A pecsétet szeretnénk bemutatni mi! Yetinek is elmenne szerintem, tehát akkor Bocik és Pipik pecsét. Egy csodálatos kis Barbie setből kivett festőkészlettel rukkoltak elő. Csodálatos. Mi? Természetesen problémát okoz a átjutás.